Sziasztok! Hát pince építés, amint látjátok, nekiálltam a pince projekt videósorozat első része alatt, amiben még csak a terveket vázoltam fel. Nagyon sok hozzászólás érkezett, és mindenki egybehangzóan azt tanácsolta, hogy semmiképpen nem érdemes kézi erővel nekiállni, hanem vagy béreljek egy minikotrót és azzal ássam ki magam, vagy hívjak egy földmunkagépes embert, aki megcsinálja egy nap alatt, mert így sokkal egyszerűbb, meg sokkal gyorsabb lesz. Hát amint láthatjátok, a sok tanács ellenére én belevágtam kézi erővel, most már vagy 3 hete nekiálltam. Ez nem azt jelenti, hogy 3 hétig csináltam folyamatosan, hanem amikor volt néhány órám, akkor csináltam, meg nem is akartam kinyírni magam fizikailag, ezért így óvatosan pár órákat csinálgattam naponta. Nem vagyok még kész, mert még ahol most állok, annak a szint alá le kell menni itt az egész területtel, de úgy gondoltam, hogy előre haladtam annyit, meg történtek dolgok, hogy érdemes csinálnom egy videót, úgyhogy elmondom nektek ebben a videóban, hogy jutottam el idáig, meg hogy miért döntöttem úgy, hogy kézi erővel csinálom, meg hogy miért így néz ki ez az egész, és egy kicsit beszélek arról is, hogy a következő néhány hétre mik a tervek. Tartsatok velem ma is! A házépítésekor kb. 35 éve ide hordott kis domboldal aljában nagy terméskövek is voltak, amiket először ki kellett pajszerolni, majd elhordani, hogy ne legyenek útban. Később még jók lehetnek valamire. A szennyvíztartály fedele nyilván nem bírta volna el egy halom föld súlyát, így elé építettem raklapokból, deszkákból és takaróponyvából egy támasztékot, hogy megállítsam a kitermelt földet. Így végre nekiállhattam lapátolni. És hogy miért álltam neki kézi erővel? Az első ötletem az volt, és ezt többen javasoltátok is, hogy írjak minikotrót bérbeadó cégeknek, hogy egy bemutató videóért cserébe nem adnának-e kölcsön egy gépet egy hétre. Egyrészt szívesen megtanultam volna egy minikotró kezelését, másrészt jó videó lehetett volna belőle, és egy hét alatt még a betonulással együtt is ki tudtam volna ásni vele valószínűleg. De az 5-6 cégből, akiknek írtam, egy sem válaszolt. Második ötletként kértem árajánlatot földmunkás cégektől a kiásásra. Legalább 150 000 forint lett volna az ár, amit sokallottam, így ezt a lehetőséget elvetettem. És a kézi erővel kiásás mellett szólt az is, hogy a testmozgás egészséges, és így legalább foghatjátok a fejeteket, hogy milyen hülye vagyok, hogy ezzel szívatom magam. Egy vékony termőföld réteg után száraz, szürke homok bukkant elő, amit könnyű kitermelni, így számomra ez most előnyt jelentett. Ahogy nőtt a földkupac, úgy kellett újabb támasztékokat építeni. Meg aztán elhordani a rengeteg törmeléket, amit a ház építői belekevertek annak idején a töltésbe. Köszi így utólag, hát nem könnyítette meg az ásást.
Kos. Szalonna mindig segít. Igen. Na és hogy miért ilyen, és miért ekkora ez a plac itt? Hát ugye az első részben már mondtam, hogy az a tervem, hogy egy 2x2 méteres hasznos alapterületű, belső területű kis pince alakuljon ki. És hát ugye ezt 25 centi vastagságú, szélességű zsalogkövekből akarom a falakat megcsinálni. Tehát, hogyha azzal számolunk, hogy 2 méter a belső alapterület, meg a vakolat, meg egyebek, tehát 2 méternél egy kicsit több legyen a falak között, mondjuk 2,10, meg 2x25 centi a fal, az ugye 2 méter 60 centi, tehát maga az épület egy 260x260-as építmény lesz zsalókőből, és azt én kívülről kenhető bitumenes szigeteléssel be is fogom majd szigetelni, de ahhoz, hogy a már felépített falhoz kívülről hozzá tudjak férni, ahhoz a terveim szerint úgy csinálom meg a gödröt, hogy a fal és a föld, itt a kiásott föld között legyen mindkét oldalon egy félméteres szabad hely. A félméteres hely már elég lesz ahhoz, hogy így valamennyire mozogni lehessen benne, és mondjuk egy hengerrel vagy ecsettel a teljes falfelületet be lehessen kenni a vízszigetelő anyaggal, és akkor ezt a mindkét oldalon szabadon hagyott félméteres részt kell majd visszatölteni földdel, meg hát természetesen a tetejére kell visszarakni mondjuk egy méternyi földet, hogy meglegyen a hőszigetelés, és ezért durván 3,5 méter szélességben kezdtem itt kitermelni a földet. Hát igazából ez pont ennek a teljes betonfal szakasznak a teljes szélessége, tehát így valójában pont kiadja, nem véletlenül ekkorára terveztem az építményt, pont kiadja ezt a falszakaszt, és akkor az a terv, már ezt is mondtam a korábbi videóban, csak akkor még erről az oldalról nem tudtam megmutatni, hogy itt lesz valahol az ajtó, ezen a betonfalon fogok vágni egy ajtót, a túloldalon ott van ennek a betonfalnak a túloldalán a háznak a bejárata, és onnan nagyon könnyen itt ez alatt, az előtető alatt védve az esőtől, hótól, napsütéstől, mindentől, csak a ház bejáratától 1,5 méterre át lehet majd jönni, és itt az ajtón meg majd szépen le lehet menni a pincébe. Ez a terv, és ezért így lett ez kialakítva. Hát itt ezen a részen volt egy kis nehézség, de sajnos erről elfelejtettem felvételt készíteni, mert úgy neki készültünk a feleségemmel, hogy jól megcsináljuk, hogy a kamerákat meg elfelejtettem kirakni, meg beindítani, de azért elmesélem nektek. Hát az előző felvételeken láthattátok, hogy egészen a legutolsó felvételen is még itt látható volt egy egész nagy ilyen fenyő, ami ugye itt volt fönt a talajszint, és az innen fölfelé nyúlt körülbelül egy 1,5 méter magasra, és hát ugye ezt úgy akartuk átültetni, hogy ne pusztuljon bele, és hát a fenyőknek is, de egyébként minden növénynek fontos, sokkal jobban át tudják vészelni az átültetést, hogyha nem szeded le a gyökerükről a földet, hanem úgy próbálod meg átültetni, hogy minél nagyobb mennyiségű föld rajta maradjon a gyökerén, és azzal együtt helyezd át, csak hát ugye azért ez egy viszonylag nagy fenyőfácska volt már, és elég nagy volt a gyökérzete is, hát sajnos az látszott, hogy ilyen 1,5 méter mélységig lenyúltak a gyökerek, hát azt nem egyszerűen lehetetlen volt mindet megmenteni, de azt meg tudtam csinálni, hogy itt aláástam, tehát itt kinyúlt ez a talajrész, és akkor így alá így be volt ásva, és már körülbelül a fenyő törzsének a vonaláig alá tudtam ásni, és egy ilyen 40-50 centinyi vastagságú földréteg megmaradt, és akkor egy ilyen 70-80 centi átmérőben megmaradt a föld, és ezt a talicskát itt, ahogy aláástam, most egy kicsit itt leomlott, ide teljesen alá tudtam tolni, és utána föntről néhány ásóval elvágtam, és ez az egész 70-80 centi átmérőjű, 40-50 centis ilyen föld labdával együtt így belezuhant ebbe a talicskába, és akkor ezzel elvittük az új helyére. Nagyon messzire nem vittük, mert ugye onnan lett leszedve, és most pedig ott van hátul a komposztáló mellett. De hát azt látod, hogy ez egy ilyen 1,5 méter
méternél magasabb kis fenyő, és olyan baromi nehéz volt ez a földtömb, ami rajta volt a gyökerén, hogy sajnos itt a talicskát előtte kiástam egy körülbelül akkora gödröt, és így a talicskát felborítva így próbáltuk így pont beleborítani, de nem sikerült, hanem így kicsit így ferdén csúszott bele, és egyszerűen nem bírtuk utána ketten se megmozdítani, így próbáltam ideálni, egyszerűen lehetetlen volt megemelni, és olyan nagy földlabdával sikerült leszedni. Hát ez jó tulajdonképpen, mert így szerintem így ki fogja bírni az átültetést, de ugyan a gyökerzetének felét szerintem legalább elveszítette, de szerintem így túl fog élni, de nem tudtuk utána megmozdítani, úgyhogy most itt egy kicsit ferdén. De hát majd kinövi, szerintem itt azért jó helye lesz. És itt mögötte már nézd meg, nyílik a medvehagyma, ezt körülbelül 10 évvel ezelőtt még talán azt hiszem az Aldiban vettünk néhány cserépnyi ilyen medvehagymá tövet, és hát ugye ez hagymás növény, és ezért a tulipánhoz hasonlóan, hogyha elültetsz egy tulipánt valahova, akkor az így elszaporodik, a hagymái elkezdenek elterjedni. Egyébként itt is volt egy csomó, most itt nem tudom miért nem nőtt ki, most idén kisebb helyen nőtt ki, itt ez az egész nagy terület be volt már nőve velük, itt vannak még ilyen kisebbek, de nem mindenhol, nem tudom most mi baja van. A lényeg, hogy ha tudsz medvehagymát szerezni, akkor azt utána el tud terjedni. Látod, itt ilyen fák vannak fölötte. Most ilyenkor tavasszal ezt itt szépen éri a nap, de egyébként nyáron a nap legalább felébe árnyékban van. Az ilyet szereti, ez kora tavasszal kihajt, és aztán utána el is szárad, és el is tűnik, de egyébként nagyon finom, a levele fogyasztható, csak vigyázni kell, hogy a gyöngyvirággal nehogy összekeverd, annak hasonló a levele, viszont az mérgező. Ez még így elég kicsi, látod, ilyen a kezemhez képest mekkora a levelek, ehhez képest még legalább kétszer nagyobbra meg fognak nőni ezek a levelek, tehát ez most ilyenkor még nem érdemes leszedni, hanem érdemes megvárni, amíg ilyen kétszer ekkorára megnőnek a levelek, és akkor is úgy érdemes szedni, hogy minden tőről maximum 1-2 levelet leszedni. Ez egyébként itthon is igaz, meg az erdőben is, mert akkor nem pusztul el a töve, nem pusztul el a hagymája, hanem jövőre újra tud hajtani. Nem szabad az összes levelét learatni, hanem mindegyik tőről letod. Ez itt például egy tő, ennek van egy ilyen 8-10 levele, ebből 1-2 leszedsz, az attól nem lesz baja, és hogyha itt egy csomó van, mindegyikről 1-2 levelet leszedek, akkor az már bőven elég megenni, de nem döglik meg tőle a növény. Ja, és hogy mire jó? Hát például ilyen húsvéti kalácsba is lehet keverni a felaprított leveleket ízesítésként, vagy akár simán csak így szendvicsbe is, vagy akár pestót is lehet belőle készíteni. Hát arra fel kell készülni, hogy meglehetősen intenzív ilyen fokhagymás jellegű íze van, tehát mondjuk egy tisztán medvehagymából készült pestó az eléggé tömény, aki szereti, annak jó, de azért eléggé intenzív íze van. Na de vissza a pincéhez. Itt így elég jól látszik, hogy a felső egy ilyen 20-30 centis rétegben volt valamennyi humusz. Nyilván azért ott a növények az elmúlt évtizedek alatt, amióta itt ez a ház így vissza van töltve a ház mellé ez a föld, azóta itt a fűfélék meg egyebek termeltek valamennyi humuszt. Alatta viszont hát ilyen szürke homok van egészen idáig, eddig a szintig, és az alatt pedig ilyen sárga agyag. Ez is úgy volt visszatöltve, mert hogy ugye ezt a betonfalat ide a ház elé felépítették, és ennek lett utána visszatöltve a ház alól kiásott föld, ilyen rétegenként nyilván, ahogy ki lett szedve, aztán utána meg hasonló sorrendben, vagy hát fordított sorrendben lett visszatéve. Ez az agyag, hát ugye ezt a szürke homokot, ezt ide raktam a kopacba, ezt az agyagot meg elkezdtem kihordani a telken kívülre. Méghozzá ide, ahol lent a kerítésnél a napelem táblasor van, itt egy ilyen lejtővel, a kerítésen kívül egy ilyen lejtő van, és azt elkezdtem feltölteni ezzel az agyaggal, ezzel egy kicsit, mert itt a kerítésen kívüli rész és a miénk, ezzel itt egy kicsit tudom
vízszintesíteni a területet, hogy itt a napelemek előtt könnyebben lehessen majd közlekedni, meg hát ugye valahova el kellett rakni ezt az agyagot, ezt nem akarom majd visszarakni a tetejére, mert ez ilyen vízzáró réteg, ezt inkább hagyjuk, hanem ehelyett majd, hát ugye egyrészt visszarakom a falak mellé azt a szürke homokot, amit ott láthattál a kupacban, másrészt meg korábbról más honnan kiszedett termőföldünk, viszont van jó pár köbméter, hogyha szükséges lesz ezen kívül a kiszedett nem tudom hány köbméter homokon kívül majd még az épület tetejére visszatölteni, akkor oda majd inkább termőföldet rakok, hogy annak a tetejére lehessen majd akár növényeket ültetni, vagy bármit, úgyhogy ezt a sárga agyagot, ezt inkább kiküldöm az udvaron kívülre, ezt nem akarom a pincére majd visszarakni. Ja, és bemutatom legjobb barátomat, az ásólapátot, ezt még amikor ezt a házat megvettük és elkezdtük felújítani, ez egy leégett ház volt, nagyon sok munka volt vele, akkor 15 évvel ezelőtt vettem, ez egy Fiskars ásólapát, abból is a legmasszívabb verzió. Én nagyon szeretem, nem reklám pénzért vettem, de elmesélem nektek, hogy nagyon szeretem, mert egyrészt eszelősen masszív, ilyen vastag 2,5 millis anyagból van, és valami jóféle anyagból, mert nem kopott el azóta se, pedig én ezt már elég sok mindenre használtam, és az ásólapátságnak a lényege az, hogy nem tudom, hogy látod-e, hogy egy ilyen íve van, tehát ezt így lehet használni, ugye ásni is lehet vele, de mivel közben meg egy ilyen íve van a nyelének, ugye lapátolni is lehet vele, tehát egy eszközzel magát a talajnak, akár a kemény talajnak a bontását is meg tudod vele csinálni, és utána pedig a kilapátolását is meg tudod vele csinálni. Ez szerintem egy nagyon praktikus eszköz, kifejezetten ilyen munkákra szerintem ez a legalkalmasabb. Dreams get crushed and the kings lose crown, but I stay 10 toes when the rain came down. A lone wolf walking through a haunted town. I got pain in my lungs, heavy breath in the cold, but my heartbeat talks like a story untold. I don't fold, I evolve every trial. I'm molding to strength and the truth and the courage bold. Life's a crooked road full of shadows and nights. People switch on you quick like the leader. Hát és azt hagyján, hogy összesen már 5 ilyen nagy talicskányi ilyen tégla, meg egyéb törmeléket elhordtam innen azóta, de még ilyen hatalmas betonvasak által övezett betonkoloncok is voltak benne. Én nem nagyon értem ezt a hozzáállást, hogy mi a francért kellett a törmeléket is ide bekeverni. Jó, hát de bizonyos szempontból értem, mert így egyszerűbb volt eltüntetni. De hát nekem azért elég sok bosszúságot okozott az ásást is. Baromira megnehezíti, mert amikor így vágnád bele a talajba az ásót, hogy lendülettel dolgozz, akkor így egy tégladarabba így elakad az. Hát egyrészt a szerszám élének se tesz jót, meg az ember ízületeinek se, és hát rengeteg volt. És ráadásul ezeket utána mindegy egyes darabért szépen lehajolhatsz, kidobhatod, vagy kirakhatod, szóval hát azért lassítja a munkát, de hát ez van, ezzel így jártam. A következő néhány hét programja az, hogy nagyjából hasonló intenzitással ki kell ásnom még legalább olyan mélyre itt ezt az egész területet. Tehát innentől, ahol most állok, még körülbelül 1 méterrel lejjebb kell menni legalább. És akkor utána fogom kialakítani a zajzatbetonnak a helyet, tehát ahhoz ugye egy sima hely kell, van itthon múrva, azt fogok tenni alá, és 10x10-es 8 milli anyagvastagságú betonvashálót fogok venni, és az fog belekerülni 2 rétegbe a 25 centi vastagságú betonba. Az öcsém statikus mérnök, tehát ki van ez számolva, ne aggódjatok. Ez az anyagvastagság, a betonvastagság 2 okból is kelleni fog. Egyrészt, hogy a megfelelő teherbírása meglegyen, másrészt vettem hozzá vízzárósító adalékszer, de még azzal együtt is
ilyen anyagvastagság kell, hogy a talajvíz, talajnedvesség ellen ellenálljon. Bár azt láthatjátok, hogy itt ez tökéletesen száraz ez a plac, ezt a földet itt gyakorlatilag szerintem soha nem érte nedvesség. Látszott is, ahogy kiástam, hogy a felső 70-80 centi volt valamennyire nedves, de alatta tökéletesen száraz volt az egész. Egyszerűen itt talajvíz nincsen, ez egy domb, és az eső meg olyan mélyre nem hatol le, szóval igazából nem kell túl aggódni a vízszigetelés, de jól meg akarom csinálni. Egyrészt, hogy mindenképpen biztosan jó legyen, másrészt meg azért is, mert hogyha már egyszer videót csinálok, és megmutatom, hogy hogyan csinálom, akkor megcsinálom úgy, hogy az tényleg megfelelő legyen, akár olyan helyen is, akár nálad, hogyha nem ennyire száraz a terület, olyan helyen is megfelelő lehessen, hogyha valaki esetleg ebből a videóból merít ötletet, mert hogy remélem, hogy egyébként ezekkel a videókkal tudok segíteni. Hogyha igen, iratkozz fel, ha még nem vagy, nyomj egy lájkot, hogyha tetszett ez a mostani is, hogyha tipped, javaslatod, ötleted van, akkor azt nyugodtan írd meg, aztán találkozunk legközelebb a következő videóban. Sziasztok! Yeah.